Tehát olyat fogsz csinálni az életedben, amivel még jobban elhűíted az embereket. Mert ha megnézed, a legtöbbötök foglalkozása tuti olyan, amivel elhűíti az embereket. És nem felemeli. Sajnos. Tehát el kellene gondolkodni azon, hogy mivel foglalkozol? Mennyire hasznos az az emberiség számára? Vagy az elhűítés szolgálja? Gondold végig. Én ezt már rég végig gondoltam, nem most. 20 akárhány évvel ezelőtt. Hogy akar az ember úgy jót, ha olyan dolgokat csinál a foglalkozásában, ami az embereknek nem jó, hanem inkább rossz? Tehát az embereknek mi lenne talán az egyik legfontosabb dolog, ha megnézed? Hogy elgondolkodjanak azon az életen, amit eddig élt, amit jelenleg él, és meghozzák a változásokhoz szükséges döntéseket, és cselekedjenek. Nem ez kellene. De ehhez ott van, amit mondtam, hogy gondolkodni kellene a saját életünkön. Hogy miért jó, például ott kezdődik az egész, hogy miért jó nekem az, hogy olyan vagyok, amilyen vagyok. Miért jó? Ezzel hogy érzem magam, vagy hogy éreztem eddig magam az életemben? Nem lennék esetleg többre képes? Most gondold végig, amikor az embernek van tudása, és ezáltal tud embereknek segíteni. És mondjuk van egy átlag hangulatban az ember, de az átlag hangulat az jóval magasabb, mint az átlag emberek átlag hangulata. És amikor az ember mondjuk egy beszélgetés során mondjuk segít valakinek, bármit gondolhatsz, hogy miben segít, most ez részletkérdés, és utána mind a ketten még jobb állapotba kerültök, érted? Tehát az is, aki jó állapotban volt és segített, és az is, aki nem volt jó állapotban, mert pont a gondjával, bajával kereste meg a másikat, és az is egy sokkal jobb állapotba kerül. De biztos az a jó, hogy az ember úgy jön el egy munkahelyről, hogy agyon van ütve, nem? Idézőjelben, hát biztos az a jó. Esetleg nem jobb lenne olyannal foglalkozni, ahol mindenki töltődik? Most mondok egy példát, jó? Van az egyik tanulónk, aki itt tanul, neki vannak emberei, tanulói vannak, tehát van neki egy csoportja, nem is kicsi csoportja van, és van neki egy nagy gyümölcsöse, ami körülbelül 80-100 milliót ér, körülbelül ennyit ér, olyan éves szinten olyan 10 milliót hoz az a gyümölcsös, és tehát ilyen 8-10 milliót. És lényeg az, hogy van csoportja, és beszélget a csoportjában lévő emberekkel, PPH-sokról van szó természetesen, és azt mondta a csoportjában lévő egyik vezetőnek, mikor találkozott vele, hogy most beszéltem nemrég 2 tanulómmal a csoportból, és azt mondja, nem pontosan idézem, mert ugye már ezt is mondta nekem az, akinek mondta, hogy szart ér az, amit ő csinál, mert az nem ad energiát, érted? Tehát a gyümölcsös az szart ér ahhoz képest, amikor emberekkel beszél a csoportjában, érted? Mert emberekkel beszél a csoportjában és feltöltődik,
nem csak ő, hanem a csoportbéliek is. A gyümölcsösével dolgozik, ott meg gondolj bele, csak vesződtség van az emberekkel, hogy dolgoznak vagy nem dolgoznak, vagy hogy dolgoznak, vagy mennyiért dolgoznak, stb. Stb. Nincs vesződtség. Te az életedben úgy élsz, hogy vesződsz emberekkel, érted? Lehet, hogy a pároddal is nem kellene úgy működni, hogy a kommunikációk azok töltsenek téged, meg azt a személyt is, akikkel kommunikálsz, és nem ellenkezőleg, mint ami most történik. Mert most ellenkezője történik a legtöbb embernél. Annak idején rengetegszer hallgattam meg Brian Tracynek az előadásait, biztos mond nektek valamit ez a Brian Tracy név, főleg a 90-es években. Egyszer voltam is Brian Tracy magyarországi előadás sorozatán, de azt is még a 90-es években. És ha megnézed, visszahallgatod ezeket az előadásokat, akkor rátalálsz egy mondatra, hogyha majd ő meghal, azt a sírfeliratot írják rá a sírjára, hogy nagyon sok embernek változtatta meg az életét. Érted? Tehát ha most te engem hallgatsz, vagy már esetleg itt vagy, be vagy regisztrálva, és vagy tanuló vagy, akkor ugye tudod, hogy nem véletlenül küldtek ide az égiek, és kinézik belőled azt, hogy te képes vagy olyan tudásra szert tenni, hogy képes vagy az élet és az ember jobbítására.